Sziasztok, országosok, ez itt a No Life, és folytatjuk az Inside-ot, a negyedik rész következik, amiben is ott tartottunk, hogy úszkálás, lemerülés... Fogalmam sincs. Azt sem tudom, honnan jöttünk. Na, és nem fulladtunk meg, ez már jó, jó hír. Na, igen. Jöjj, kötél! Kötél hátsó, hát persze. A fejebb kéne mászni rá. Így. Tarzanba. Így, jó. Hujúj. Hujújújúj. Igen. Ezen is túljutottunk, hát egy kora reggel. Páncélszekrény. És egyből ráfeszül. Így. Toljad befele. Dezsőki. Ajaj, ó, tud, persze, nyilván. Teljesen nyilvánvaló, hogy volt. Volt itt egy kislány, vagy kisfiú egyébként. Most már abban sem vagyok biztos, hogy ez nő nem, így csak nagyon megnőtt a haja. Vannak elméleteim a végével kapcsolatban. Majd meglátjuk, hogy mi lesz. Itt ez mi? Itt az egy lépcső, kifele. Ez víz. Ide kell csalni. Egyáltalán nem kell ide csalni, mert meg kell nyomni a gombot. Oda kell visszacsalni. Megnyomni a gombot, gondolom leeresztődik. Igen. Csalogatós az én babám. És megnyomjuk a gombot. Valószínűleg leeresztődik, ha van ilyen szó. Jaj, ott, aha, jó. Jó, akkor ezt már megint elrontottuk elsőre, de... legalább tudjuk, hogy úgy kell. Na, most akkor még itt van a lány. Egyből gomnyomogatós... gomnyomogatós, sprintelős, sprintelve úszós. Azt, hogy hívják a gyorsúszásnak. Igen, taktikai men, de egyáltalán nem így kell. Csak az időzítésen múlik minden. Hát minden az időzítésen múlik. Na hát nem így. Nem így, hát ahogy akkor. Aha, elcsaltuk. Elcsaltuk jobbra, és kiúsztunk balra. Ó, itt csak egy öcségem kell. Vagy nem? De, nem. Vagy de? Ah! Mi van? Ez miért jó? Nekünk? Hát itt jöttünk. Ha az van. Hogy? Most megnyomjuk. Vissza tudok-e érni? Hát, vissza. Jó. És ha ezután elkergetjük erre, ugyanúgy. Igen. Gyere. Igen. Nem, kevés. De így meghalok. Hát, ha nem kevés. És akkor indulunk el a gomb felé, és nyomjuk meg, és úszunk át, mint az állat alatta. Az! Áh! Hoppa! Na! Ezzel is megvagyunk. Ilyen ne jöjjön már többet. Könyörgök. Ezt nem szeretem. Inkább ez a logikai kitalálgatós, zombi, hadsereges, az jobban adja. Ez nem. Biztos itt is lesz. Nagy vízfelület. Láncos felmászós. Ó, nyilvánvalóan. És ez most hogy kellett volna mégis? Ez most a rákomba kellett volna.
Meg mi van? Meg hogy mi van? Nem haltunk meg, nem haltunk meg. De... De mégis, most mi történik a országosok? Mondjon, ez volt a vége, így kész, ennyi. Kis hablányal egyesültünk. Szex. Hát nézd. Na. Fényes világítós, ez történik, lehet, hogy ez így megmutatja nekünk, lehet, hogy így kellene, le kellene lennie. Megmutatja nekünk, mi történik, van valami világító test a saját. Oh, jaj, ez egy ilyen control machine, nem? Ez történik, ha elragad minket is. És begyűjt. Halak. Megetett a halakkal, fogunk aludni. A halak is jönnek utána, mindenki jön utána. Egy ilyen... hogy hívják ezt? Felsőbb entitás. Vagy nem tudom. Ami vagyunk. Így... mindenféle létforma. Mi a rákom az? UFO. Azonosítottan tenger alatti tárgy. És az mi ott? Az tényleg, az mozgós. Mozgósítja magát. Mi ar... Élünk. Élünk, megfulladunk, kész, ennyi volt. Úszok a mély oda. Ennyi? Mi történik? Tudunk a víz alatt lélegezni? Legalábbis nagyon úgy tűnik. Hey, hát ez jó fej akkor. De akkor eddig is ezt akarták csinálni a kisgyerekek? Vagy csak rosszul álltunk hozzájuk? Vagy mi van? Mi van most? Tehát, hogy mi? De nem, mert eddig megfojtottak. Mondjuk nem vártuk végig. De ez mi? Ez micsoda? Ez egy torzó? Ez egy valaminek a vérző? Vagy olaj jön belőle? Vagy kábelen van valami élőlény, mert mozog? És itt is. Elől, az előtérbe. Az tényleg, az a fénylő, de ezt nem tudjuk megközelíteni, mert hátul van. Hát nézd! Ez is felvet újabb kérdéseket. Fogalmam nincsen. De most már tudunk a vízzel lélegezni. Hey ho! Nagyon jó hír. Hát keresjük hát meg a kis hablányt, ezt köszönjük meg neki. Víz alatti város, bevásárlóközpont. Ott van fent. Hello. Ja, most már érdektelen vagyok számodra. Jól van. Ez egy teljesen más, az egy halott. Jó, Istenem. És ez egy halászháló vajon? Vagy ez mi, ami elválasztja ezt a nagyon alsóvárost a kevésbé alsóvárostól? Hatalmas esők jöttek, nagy esők jöttek, és elindultak felfele az emberek építkezni. Víz borítja az egészet. Az egész világot. Hú, te. És lehet, hogy azért csinálják ezeket, ugye? Ezeket a gyerekeket. Ott is van egy. Azért ezt megnézzük. Ez egy felnőtt? Hát ez felnőtt. Itt nőtt fel a víz alatt. Anyám. Szóval azért csinálják ezeket a példányokat. Lehet, hogy csinálják. Gondolom csinálják, mert ilyen laboratórium környezet van, hogy mert ugye az egész bolygó el van ázva egy picit, és nem úgy értem, mint Szilveszterkor, hanem hogy egyesek jöttek, és elindult háborgó mélység, és cápák nincsenek, cápák kihaltak, hát nagyon remélem. Hát ez nagyon király. Ott mi van? Ott mi jön? Ott szívja befele? De hogy ezt hogy csinálta? Megtanított? Vagy ja nem azzal a világító készülékkel. Azt csinálta, hogy... Ne, Dezső, nyugodtan lélegezz a víz alatt, mert...
Kit zavar ez? Téged esetleg, hogy nem tudsz. Aha! Elfordítottam. Markam. Még egyszer elfordítós? Hát ha egyszer el lehetett fordítani és nem lehet bele csinálni semmit, annak mi értelme van? Aha! Kifele, lefele. Azaz. Ügyes gyerek, csak agyon ne nyomjon. Jaj, nem nyom, mert hát csodálatos tehetség vagy. Jős tehetség. Genetikai csoda. Nem, kicsit elvesztettem a térérzékelésemet. Nem tudom, hogy... Hát most az alatt jártunk, ahol... Achievement, hát persze, hát összegyűjtöm, tudod. Tudod, ilyen vagyok, hogy 100%. Mi, az a neve, hogy Unfathomable. Fogalmam sincs, mit jelent. Bevégezhetetlen. Tetetlen. Már ha úgy volt fét, nem emlékszem, hogy úgy volt a fét. Na hát mindegy, akkor végezzetessük be magunkat. Arra kellett menni jobbra. Kinyílt egy kapu. De ma annyira mennék még lejjebb, mert hogy... Mi van a fenéken? Az emberi fantáziát izgatja. Ez a kérdés. És ott is egy, ja nem, az, ja az csak egy ilyen kapszula, ugye, amivel mi is jöttünk. Meg az olyan emberek, tudod, a gyengék, a gázak, akik nem tudnak lélegezni a víz alatt, olyannal mennek itt. De a kisebb lány széttöri nekik a... Aha, futurisztikus. Gyere, futurisztikus. Itt nem, már nem jönnek a halak. Ojaj, de jönnek. Csak a nagyok, kicsik nem. Nem, nem jönnek be. Mert ez egy turbina, és ha átmegyek, akkor bekapcsol és bedarál. Tudtam. Levágta a fejem, ketté vágott, úristen! Fúj! És akkor mi van ilyenkor? Ott küldi kifele a... halmaradványokat. Aha. Leállás. A magától indul, biztos nem akkor indul be, amikor... Aha. Fúszunk keményen az ár ellen. És most induló el vele. És az egészet át kéne úszni egyébként szerintem. Mert... Igen, beledarál. Genyó. Genyó fejű Dezső fel. Á, Istenem, Dezső. Bassza meg. Dezső kém. Aha, ott. Aha, megkapaszkodósba. És így át tudunk húzni mindkettőn. Itt felül, ne legyen hülye. Vagy nem. Csak annyit, ott is tudtam volna kapaszkodni, bassza meg, Dezső. A beleidet elhagytad. Na már megint. Hányszor mondtál neked, Dezső, hogy a beleidet ne? Nagyon fontos a bél. A bél működés. Hogy olyan legyen, amilyen. Na kapaszkodj el erősen, és kapaszkodok egy picit. Ne! Dezső, hát, nem kapaszkodtál, mert nem nyomtam a gombot. Ez volt a baj. Nyomni kell, kapaszkodni kell, a jobb gomba. Jajajajajajajaj, hát várjál. Azaz, mind a kettőt nyomom, nem tudom, melyiket kell. Én nyomok mindent. Igen, úszás. Úszás oktatás, így. Ada bele kapaszkodós. Így. Megint. Lökjed.
Genyó. Hát várjál, azért mondjuk felmegyünk, felnézünk. Nem? Hát, ha már itt vagyunk, nem? Lehet, hogy valami jó kis használó achievement lesz ez is. És látjátok, így teljesül... Fúj, hullák. Így teljesüljön a kívánságotok. Ne legyen több kisebb lány, nem lett több kisebb lány. Valószínűleg. Mi van itt? Víz alája, bukós. Aha. Bukós is akja, de már nem kell aggódnom a megfulladás miatt. Hát ilyen ez. Igen. Még egy terem. És akkor arra nem is volt semmi lehet. Jaj, de. Itt csak a... Itt csak a nagyon hasznos... Nagyon hasznos achievementek vannak. Amihez hogy jutunk egyáltalán fel? Tehát, hogy? Sehogy. Nem jutsz fel hozzá, nem kell. Mondjuk már nem hagyom itt, ha már itt tartunk, eljöttünk érte ennyire messze. Oda kell húzni valamit. Mondjuk ezt. Nem, ezt nem tudom oda húzni, mert ez távol van. Akkor hogy? Hogy a rákba? Hogy a rák? Pink, pink, piririd, pink, piririd. Hogy a rákba? Csak simán fel kéne ugrani, és hülye vagyok. És alkalmatlan vagyok. Életre. Életvice nem hiányos. Nem tudom. Amúgy nem tudom. Simán fel lehetne ott kapaszkodni. Ott vannak csövek, meg minden. Hát de hogy máshogy, hogy nincs itt gomb, meg ilyenek. Itt volt gomb? De hogy volt gomb? Jó, hát akkor azt itt hagyjuk. De országosok, tudjátok, hogy ha bejönnétek érte, akkor egészen nyugodtan. Amúgy erről kell. És rá kell esni a tetejére. Vagy felhúzni. Ó, de hát fény. De hát miért vagyok hülye? Felakasztom saját már. Önnön magamat. Amúgy szerintem nem is lehetett ott a turbinán túlmenni. De várjál. Sajnos kicsit hiányos az életvitelem. Felakasztom. Lelő. Hát lelő! Lelő Dezsőt. Dezsőt lelövik. Jajaj. De meddig megy el ez a fény? Úgy kell, hogy... Kurvára nem így kell amúgy. Lejjebb kell engedni, de majd csak akkor, amikor elment arra. Nem tudom. De valószínűleg úgy kell. Igen. Szerintem ez nem sokat lesz itt. És akkor arra felkapaszkodunk. Igen. Így. Hogy ilyen nagy holttere legyen. Aj, de gyönyörű játék. Így. Igen. Juhaj. Azért. Aha. Jaj! Bakker, túltoltam. És lábánál fogva lógatnak fel. De így kell valahogy. Jó, álljál meg, menjél szépen. Úgy. Jaj, hihaj! Hát túltolom. Betolatjuk magunk fölé. Azaz. Jaj, de jó, hát ügyes. Ügyes játékos. Ezt figyeljétek. Ezt figyeljétek, hát gyönyörű játék. Hát, ezek a kezek voltak azok. Ja, ugrani kéne, ne. Jó, ide már nem lesz, ide már nem jön, ide már nem jön, hoppá. Dezső, hát mi kalandokat élünk mi át itt ketten? Most hogy? Oda belecsobban úsba? Az egy víztartály? Az hát, jaj, de tudom.
és a halak. A halak és a sötétség. Halakkal megint kell valamit csinálni, mint a legelején a csirkékkel bedaráltatni. Daráljuk be a halakat, nem, mert imádnak engem, követnek. Vagy egyáltalán nem kell itt semmit csinálni, csak kimászni a tetején. Halak. Milyen szépen ki vannak dolgozva a halak is, hihetetlen. Jó ez a játék. Mindentől függetlenül. Mondjuk nincs olyan tényező, amire azt mondanám, hogy hát ez... Ez nem. Nem túl nehéz. Viszont eredményes. Azok mik? Szép. Nem kellett volna itt leugrani szerintem elsőre. Jó kidolgozott, szóval faszaság. És imádom azt, hogy nem mondja el, hogy most mi van. Nem derül ki semmi. Csak majd a gondolom a végén. Így tudod, így gondolkozhatsz, meg így filózhatsz rajta, hogy fú, ez majd, vajon mi lehet. Vannak elméleteid, teljesen jó. Szeretem az ilyet. Azaz. Nem rágnak szárba semmit. Értitek? Mint az ilyen újabb játékoknál, tudod, hogy ezt most bezártuk, nem? Hogy ki van írva minden, hogy mit, hol csinálj, és valamiért megvan annak is a bája. Ugye, ha nem rágják a szádba ezeket, hogy erre menjél, gyűjts össze kettő olyat, hanem így rá kell jönni. Nem tudom, ez mire volt jó, de majd biztos jó lesz valamire. Csak először nézzünk el erre, és ez egy gyár, gyártják az embert? Lehet azokat a lélekteleneket gyártják, lehet, hogy azok a lélektelenek egyébként tudnak a víz alatt úszni. Lélegezni, mint a... ott egy gomb. Mint ezek a kicsik. Vagy... az lehet még, hogy mi is egy olyannak készültünk, csak elszöktünk. Az milyen durva, és akkor ez miért jó? Valaki mondja meg. Valaki mondja meg, hol a főnök? Hát ezt most jól bezártuk. De most nem is víz alatt vagyunk, ott van fölöttünk a víz, de az hogy? Hogy? Antigravitációs víz? Antivíz? Azt a gombot gondolom én, hogy meg kellene nyomni. Igen. Szóval, jó. Le kell menni, és jobbra elmenni. Ott lent nem mentünk el jobbra. De hogy ez miért jó? Meg ne fulladjak. Perem, perem, halakkal. A halakkal táncoló. Igen. Ott egy kazetta. Egy VHS kazetta volt ott lent. Dezső és a Kukorica gyermekei című filmet nézték. Az első részt. De azt ezzel megint ki tudjuk nyitni, az egy dolog. Oké, én azt értem. Lehet, hogy egyébként mást is csinál. Vagy ugorjunk le. Vagy miért rossz az, ha nem tudjuk átugrani? Át tudjuk ugrani? Át tudjuk azt ugrani? Nem tudom, miért jó ez, ha ezt így... Igen, mert ha mondjuk csinálunk azzal a... felhúzósra bármit, és erre felugrunk, pont erre esünk rá, és ha... És nyitva lenne... Ha nyitva lenne, akkor meg is halnánk. Valószínűleg valami ilyesmi haszna lesz ennek az egésznek, ha lesz egyáltalán, és nem egyáltalán erre kell menni. Egyáltalán nem az van, hogy nagyon-nagyon erre kell menni. Igen. De ez most miért jó?
Miért jó ez nekem? Áruljátok el! Fogalmam nincsen. Sem ennyi. Meg hova kéne innen eljutni? Tehát, hogy mi? Meg miért? Miért csinálom én ezt egyáltalán magammal? Semmi értelme nincsen. Sehova nem lehet menni. De lehet így nagyon, mondjuk az agressziót kiélni simán. Egy ötletem van ebből a... Visszatérve az a kiélt agresszióra, hogy minden mi van, ha ezt itt szét... Pont akkor indítjuk el. Értitek? Hogy letolja. Letolta. De most ezt nem lehet akkor így pumpáltatni, mert nem fog működni, mert nincs ilyen rúdon. Vagy így is működik? De működik. Csak nincs, ami szabályozza, és nem szabad alállni. És miért jó ez nekünk? Azt még nem tudom. De legalább működött. Feltolni nem tudjuk. Toljad meg, hogy ne így menjen, arra menjen, aha. Jujjaj. Vagy igen, jaj, tudom, így. Nem véletlen, hát a pálya design, hát ilyen. Na figyeld. Jaj, hát ott repül a kocka. De még mindig nem tudom, hogy miért jó ez nekünk. Eltoljuk. Fel tudjuk vinni. Úgy tudjuk felvinni, hogy... Hogy így. Hoppá! Fel van véve. Köszönjük az új állásába. Tudom, hogy miért jó. Mert először ezt azt indítjuk be, aztán ezt, és akkor dupla. Löketünk lesz itt felfele. Igen! És tényleg antigravitációs víz! Hú, te! Jaj, ne mozogjál nekem, légy szíves! Hú, annak meg nincsen feje. Ebből meg kiállnak ilyen dolgok, úristen. Tenyészet van, tisztára a Matrix. Na tenyé, az mi? Valami áram, vagy valami energiakapszula? Kiszedtük. Ez most nem jó, lehet elszabadul mindenki. Vagy az most leesett oda? Aha, azt is kiszedjük. Kiszedjük az összes energiakapszula, persze, hát minek? Minek hajtsa itt, termelje itt a... Jújj. Kinyílott a rózsabokor. Igen. Haladósba egyre, most már nagyon-nagyon érdekel, hogy mi lesz itt a vége. Felmászós. Van-e itt valami balra? Persze, hogy van. Sose szabad megkérdezni ezt a kérdést. Miért? És most már azokat is alapból irányítjuk, nem? Ahhoz azért kell még a cuccos. És ezt nyilván tudjuk magunkhoz. Ez viszem is. Várjál, lehet, hogy felugráshoz kell. Ide, a polcra teszem magam? Nem. Jó, akkor vigyük arra, mert biztos, hogy fog kelni valamihez. Ha már egyszer itt járunk. Ott van egy csomó haverod. Lélektelen haverod. Hoppá. Ujjjj. Mi a rák? Miért csinál? Hát befolytja. Éppen jönnek az áruért.
lefolytanak itt minket. A milyen jó feljáték, hogy egyben mutatja itt nekünk szépen. És ott egy kisgyerek mellette. Ez ilyen családi... hozd be a gyerekedet a melóba dolog, és akkor megmutatod, hogy hát papa itt dolgozik. A zombikat tenyészti és állítja elő, és gyerekeket folyt meg. Hihetetlen. Hihetetlen a világ. De ez most... ja, ez akkor csak azért kellett ez a doboz, valószínűleg. Új, itt van valami alattunk, hát csak fel. Nem lehet? Ez egy csapóajtó. Hát akkor nem lehet, jól van. Jól arról se? Nem. Nem én vagyok az alkalmatlan. Jó. Hát ezt megcsináltuk itt magunknak. Ne tört ki a lábad, nincs hang. És nem hiszem, hogy véletlenül ment el. Nincs hangja se az esésnek, se semminek. Szabályozni tudjuk a vízáramlást, hogy hogy menjen. Valószínűleg a dobozt kell víz fölé tenni, igen, áttolni. Hát ez nagyon kemény, amúgy. Hogy ilyen szinten tudjuk működtetni a dolgokat, hogy fent van a víz. Tehát, hogy Petőfi már nem nincs igaza. Ebben az időben már nincs igaza. Hogy föllogálja és alul a víznek árja, mert most már én nem, mert nem igaz. Itt most már felül van a víz. Jaj, fel kell engedni, hogy leessen. Mert csak úgy tud kinyílni az ajtó. Aha. Jó. Ezt leesik. Még mindig nem elég. Mennyire tud lejönni ahhoz, hogy ne nyíljon ki az ajtó? Vagy ne záródjon be? Aha, teljesen. És ha csak így a felét mozgatjuk meg. Vagy csak épp, hogy jöjjön le, durva ez, hogy nincs hangja. Leesik egyből. Az van, hogy ez nekünk nem elég ahhoz, hogy felugorjunk. Lehet, hogy nem is a dobozzal kell csinálni semmit. Leengedni. Felúszni. Vagy felúsztatni magunk, nem tudom. Az van. Hogy? Tudom, hát tudom, hogy mi van. Hát ez egyszerű, ez easy. Jaj, meg tudom. Na, jó, oké. Milyen vagyok? Rosszul álltam hozzá. Az van, hogy... igen, hogy beleúszunk. Igen, felúszunk. Oda tesszük bal oldalra a dobozt. Dobozkát. Leengedjük. Felmászunk. De csak annyira engedjük le, hogy a doboz leessen. Felengedjük, hogy az ajtó kinyíljon, ráugrunk, felúszunk, és ott leúszunk is. És mindenki bekaphatja, aki eddig azt hitte, hogy a fizika az olyan, amilyen. Igen. Így. Ki van lelve? Ki van lelve? Ennyike. De a doktorokat nem zavartatják magukat? Hát az ablak mögött vannak egyébként, tehát hogy... így. Kisgyerek itt állítgatja a szinteket. Van hangunk. Ezek aknák. Úristen, aknák. Aknamező. Felrobbanunk. Nem aknamező, semmi. Semmi mező.
Jaj, elegem van már amúgy a vízből. Ja, itt is. Ó, itt vagyunk. Ez az a szint, nem? Vagy ez egy másik ugyanolyan? Vagy most leengedtük, és... Ott egy ember, ott állítgatja. És tökre megy a víz alatt. Vagy az... Ja, az már nem a... Az már nem a... Az már a felszín alatt van. Már ha ez jelent így bármit. Hát a jobbra megyek. És nem akarok összezárkozni azzal haverommal. Gomnyomás a nyílódós. Na, össze kell találkozni, ez a baj. Igen, mert ez egy ilyen nem magától kinyíló ajtó. Valahogy le kell engedni a vízfelszínt, aztán vissza. Majd visszaengedjük a következő részben. Hát 5 részes lesz. Azt hittem, hogy 4-ben meg lesz, de... De nem. Lett meg, úgyhogy akkor a következő részben befejezzük. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ma is. Akinek tetszett a videó és lájkolta, az haverunk. Aki kommentelt vagy szeretne, az országos panunk. És aki még fel is iratkozott, az intergalaktikus cimboránk. Úgyhogy tisztelet!